Igen. Mehetsz, igen. Gyere, mász vissza! Add ide az autókat! A BMW-t, a BMW-t! Nagyobbat, nagyobbat! Jöhet! Na még egyszer! Nagyon erősen! Oh. Na gyere! Azt hiszem minden odaérpa. Add a kezed! Add a kezed! Egyik! Beütötted! Hibiszkusz! Add a másikat! Meg vagy! Meg vagy! Igen. Na mész még egyet? Amit csinálsz mindent? Golyófej. Nem mehet-e? Mehetsz. Odaadom a BMW-t. Adjad, adjad! Egyik megvan, jöhet a másik. Ó, milyen szép BMW. Ó, igen. Figyelj, engedem. Jó. De fogjad meg. Jöhet a másik. Kezedre vigyázz. Jöhet. Na még egyet.